Vármegyéről vármegyére. Komárom Esztergom. Ősi világunk. Szervácius Tibor, Táti Isterpár szobra. Bakai Kornél régész 2006. szeptember 8-án e szavakkal avatta fel a Komárom-Esztergom vármegyei tátott elkerülő út és árvízvédelmi töltés közelében álló istenségek szobrát. A törékeny fizikumú művész monumentális új alkotása tövében, sajátságos jelkép számomra. Ady Endre jellemzése nagyon illik Szervácius Tiborra. Ős napkelet olyannak álmodta, amilyen én vagyok. Hősnek, borúsnak, büszke szerelemnek, napfiának, magyarnak. A kicsivé csonkolt Magyarország botondját látom benne, aki hatalmas erőt tud kiadni magából. Mert ez az ős erő minden igaz magyar ember sejtjében megvan. A méltóság teljes, hatalmas fehér kőtömbök finom vonásai az ókori mítoszokat idézik. Valami olyan gondolatot akartam megalkotni, amely ehhez a környékhez, az időtlen idők óta ott folyó Dunához, a tájhoz, az itt élő emberekhez illő, ahhoz tartozik, mondta Szervácius Tibor művéről, a Táti Isterpárról. A szobrász monumentális alakjai 5000 év kőbe zárt üzenetét hordozzák, s bár Isten alakjai a mezopotámiai sumér mitológiára és jelképrendszerre utalnak, mégis magunkénak érezzük őket. Szervácius Tibor művészete nem csak magyar, európai, hanem világviszonylatban is jelentős. Az Isterpár szobor nagyságával kevés alkotása vetekszik. Nem véletlenül került a Szervácius Tibor életművét bemutató könyv borítójára. A műsorszám az Agrárminisztérium és a Hungarikum Bizottság megbízásából készült.